Ónodi Tamás műhelyében a kalapács már 25 éve az első számú szerszám. A cipészmester azt mondja, hogy nehéz időket élünk, de azért munka még mindig van. Hát itt a környéken még azért szerencsére megy, itt idősebbek laknak, és ők azért a javítást azt már hozzászoktak, hogy nem eldobják, hanem megcsináltatják a dolgokat. A fiataloknál azért hamarabb, ott inkább az van, hogy lecserélik újra, tehát ott azért ők még nincsenek ahhoz hozzászokva, hogy meg is lehet javítani valamit. Ha nehezen is, de a mester egyelőre meg tud élni a munkájából. Számos régi műhely esetében a helyzet közel sem ilyen biztató. Az ipari, de leginkább a régi mesterségeket a kihalás veszélye fenyegeti. Ezt mutatta ki az a kutatás is, amit a magyar kormány indítványozására tavaly készítettek a témával foglalkozó egyesületek. A legnagyobb gond az, hogy ezekből a mesterségekből nem lehet megélni. A fiatalok ma csak nagyon ritkán választják a régi ipari mesterségeket, hiszen leginkább a könnyebb és gyorsabb keresett lehetősége mellett döntenek. Az egész területnek a legnagyobb problémája az utánpótlás nevelés. Tehát, hogy mit tudunk tenni azért, hogy a fiatalok figyelmét felkeltsük a népi hagyományos mesterségek iránt, mert ez nem csak, hogy megtanulnak egy szakmát, de tartoznak egy közösséghez, az alkotás örömét is meglelhetik benne, tehát azt gondolom, hogy nagyon sok előnye lehet, de a fiatalok között gondolom azok választják ezeket a népi kézműves mesterségeket, akik látnak benne megélhetési lehetőséget is. Ónodi Tamás műhelyében úgy néz ki, megvan az utánpótlás, hiszen fia már megtanulta a cipészmesterséget. Hát ő már dolgozott itt nálam, tehát ő volt itt bent, ő gyakorolta a szakmát, tehát ő meg is tanulta tulajdonképpen. Pillanatnyilag nem abban dolgozik, de valószínű, hogy azért szokott segíteni, de remélem, hogy majd későbbiekben ő átveszi. A régi mesterségek megőrzése érdekében a fiatalokat különböző támogatásokon keresztül kellene ösztönözni, állítják a szakemberek. Ebben az esetben a magyar államnak kell meghozni a megfelelő lépéseket.